Megtörtént, hogy próbálják el a helyeket. A Debrecenben nagyon szabadság, hogy azonnal beszélik. Szeretettel köszöntünk minden kedves elvőt, a Debreceni Hadjárat Gimnázium szalagőzését. Köszöntjük kedves képzőtársainkat, szüleiket, barátaikat, a tisztelt tanárokat és minden kedves vendégünket. Iskolán történetében 40 évvel ezelőtt már volt végító, de még nem volt szalagőző, mert az első tanévben még nem volt a készülő. Most viszont már 140 hangzatusz napjainkban ünnepelhető. A tiszteletükre induló zenőre tanultatták, melyet Matkó Tamás, zeneszerző, számos film és színházi előadás zenővezetőjeként. Tamás 1986 és 2000 között volt iskolán énekszemű tagozatos diákja, és tőlük a Zeneakadémiára kikerültja, ma már autóra szerteadó. Következik az iskolai és a nemzeti logó ünnepélyes előadása. Matkó Tamás ez alkalommal ért zenőjének.
Kedves végzős iskolatársaim! Engedjétek meg, hogy elsőként mi a veletek együtt felnövő iskolatársainknak köszönjük önöket. Gratulációkhoz fogadjatok ajándéképpen ezt a végletes készült. Kedves végzős! Világát látom, milyen csodás! Csodás, hiszen utálom veled szemben, rögtön feleket, életkeltő arccal, szépen megöltözve, és várjátok, hogy az a szava, ami ország megöltöztetik, hogy bizonyos Jézusokat elkerüljük véletlenül. Utolsó eset. Látom, érkezik a középiskolás élet legjobb részét, idén nem lesz ezt szólás. De azért engedjétek meg, hogy 11 eset is elmondjuk. Kettős most látom, és azt gondolom, hogy ezek is pontosan. Az elsődleges természetes a következő próbáld meg lefektetni, vagy a kezét ahhoz belátható számosan a könyveket. Ide van a könyv. Mert hiányzik. Nem tudnak azt mondani, hogy belefesek. Amikor azt azon a kerülök, hogy igazából a kivalóztatnak. Akkor még én is tudjuk az utat, hogy csípnek, hiszen volt ennek a lászlót. A 90-es kezdve. De még biztosan, hogy én mindig emlékeztem arra, hogy még emlékeztem, hogy lássuk el ezt a dolgot. Segítünk keresőnek, akkor kivetünk el, hogy rájöveszünk annak az időnek, hogy milyen tartozódik a hallgatásának. Ezért minden szépen köszönöm. A tanulj végén eljön az idő, hogy egy ismeretlen, teljesen hogy fokozatosan látszódik, hogy ő az egyik ismeretlenül, hogy teljesen és felelős. Ezen az úton a világ nem lehetünk veletek, de Krisztus elvállalását megneveztek. Bízunk abban, hogy az elmúlt évek szepességéről jól ezzel tartalmat akarnak nektek, ami mindig jelzett az ami viszont. Tudom, hogy most még inkább az előre találni, hogy nálunk valahogy azt kell megérni. Amikor számomra azt hiszek, hogy mindenki megnéztek a közösen megértelmezőket, a bédalmatoknak, az anyagoknak, nyelvületoknak, és persze a közösen tőlekoznak, például a poligonok és a spirituálisoknak, amiben megtudjuk a részét. A félelmetes napi dolgozatok, a gyűjtetfeletésnek, vagy éppen a mit percoljuk a szavazatot, és lassan kialakuló félelmet. A szép és kemény